következő az egy Alverde False Lashes nevezetű szempillaspirál. Ugye Alverde, az előző pedig Himalája, tehát látszik, hogy én így eléggé kedvelem a naturkozmetikumokat, hogy ha már magamra kenem, akkor valamennyire próbáljak így kőolaj származékoktól mentes dolgokat választani. Én ezt a fajta kefét kedvelem, ami ilyen műanyag kefe és kicsi sörtéi vannak, tehát nem ez a tipikus ilyen, ugye nem tipikus, mert mostanában már rengeteg fajta van, de hogy nem ez a klasszikus szempilla spirál kefe. Nekem mindig úgy tűnik, mindig így elmegyek a boltba, és akkor így kihúzogatom, megnézem, de már évek óta mindig emellett a kefe mellett döntök, mert valahogy ez olyan egyenletesebben viszi fel a festéket a szempilláimra, és ettől hosszúnak, dúsabbnak tűnik. Nekem sajnos nincsenek hosszú dús szempilláim, tehát nekem szükség van a spirálnak a ráerősítésére. És ezek a klasszikus értelemben vett, vagy hát a klasszikus kefi spirálok, azok nekem mindig úgy tűnik, hogy olyan sok festéket vesz fel, hogy az, mire így a szemem, nem hiszem el, hogy egyenletesen fel tudja vinni a szememre a festéket. Bár igaz, nagyon régen használtam, úgyhogy lehet, hogy ezek az újak már képesek rá. Én minden esetben mindig maradok ennél, ez bevált. Nekem igazából az a fontos, hogy milyen a keféje, márkája, azt most próbáltam ugye a naturkozmetikumnál maradni, de alapvetően szoktam ezt is váltogatni, tehát nem veszek meg egy terméket többször, vagy 5-6-szor biztos nem, kivéve az alapozót, ami most pont nincs benne ebbe a kis táskába, mert kívül van a táskában, mert azt használtam, és az a Maybelline-nek egy Affinitone alapozója, amit gyakorlatilag 4 éve használok, tehát az annyira bevált, hogy azt semmi pénzért nem cserélném le. A következő, az szintén egy Essence termék, ez egy ilyen szemöldökformázó szett. Én ezt a sötétebb színt szoktam használni, ez a világos. Annak ellenére, hogy nekem szőke szemöldököm van, és kozmetikus által festett, ami ugye egy hosszantartó festés, amikor már elkezd lekopni, akkor szoktam használni. Ez van egy picike kis ecset, egy ilyen kis ecset, és ezzel szoktam így felvinni ezt a sötétebb színt. És sokkal jobb, mint ugye a ceruza, sokkal, tehát porállagú, alapvetően egészen hiteles, természetes szemöldököt képes kialakítani, és egyébként ami az érdekessége, hogy ebben a dobozkában még vannak ilyen minták, ilyen szemöldök minták, mondjuk nem tudom, ez ilyen kicsit furcsa, hogy itt így el van választva, hogy itt kicsinál magának ilyen szemöldököt, nem tudom, ja, mindegyik így van. Akkor a hozzáértők biztosan tudják, hogy ez miért ilyen. Vékonyabb, vastagabb, hosszabb, rövidebb, ilyen minták, de szerintem azért mindenki képes így lekövetni a saját szemöldöke vonalát, én legalábbis így szoktam, és ezeket nem használom, de itt vannak, mert ki tudja, bármikor bárkinek szüksége lehet rá a barátnőim közül. A következő termék az egy Avonos Color Trend korrektor. Nagyon sokáig nem használtam korrektort, mert úgy voltam vele, hogy az alapozó elfedi azokat az apró hibákat, amik nekem vannak, de rájöttem, hogy azért a korrektor tartósabb, olajosabb is, nekem egy vegyes bőröm van, tehát olykor száraz helyeken is azért jó, hogyha olajos korrektort használok, valamint jó az illata amúgy, valamint ritkán fordult elő, hogy pusztán alapozót használtam korrekcióra. Úgy voltam vele, hogy na, ha már ott bekentem, akkor bekenem az egész arcom, és ez egyébként nem mindig jó érzés.
viszont tehát alapvetően le kell alapozni az arcomat, hogyha már azt használom, úgyhogy jobb lesz, hogy van egy korrektor, ezáltal nem kell alapozót használni az egész arcfelületemre, ellenben ezzel eltüntethetőek az apró pörhibák. A következő az egy pirosító vagy púderecset. Én pirosításra használom. Nemrég rendeltem az AliExpressről egy ecsetkészletet, még nem jött meg, de azt majd szeretném nektek megmutatni. Minden esetre én ezzel nagyon meg vagyok elégedve, nagyon puha sörtével, szintén azt hiszem már lekapott róla, de ez Essence pirosító ecset. Nagyon szeretem. A következő termék az meglepő lesz, hiszen ez egy teljesen lekapott már minden írás róla. Ez egy 100-as boltban, vagy hát ilyen kínai boltokban vásárolt rúzs. Nem kifejezetten van ilyen virágos illata, minden esetre elképesztően gyönyörű színe van, kicsit ilyen erős rózsaszín igazából. Nem tudom, mennyire látszik igazából most így a kamerán. És ezt én igazából nem úgy szoktam felvenni, hogy így ilyen klasszikusan módon így befestem vele az ajkamat, hanem csak így felpöttyözöm, és akkor így el szoktam kenni az ajakápolóval, és egy ilyen halványabb színt kapcsolom az ajaknak. Rettenetesen tartós és gyönyörű színe van. Tényleg ez a ilyen lilás rózsaszín, málna, lilás málna színű. Kedvelem, és hogyha nagyon jobban ki akarom hangsúlyozni az ajkaimat, akkor pedig felviszem, tehát ezzel a klasszikus módszerrel. Ami még itt található, az egy, azt hiszem ez szintén eszences, mi ez? Nem használom sokszor. Személytus. Én nem nagyon szoktam tusvonalat húzni alkalmakkor, vagy hát igen, alkalmakkor vizsgára, vagy valami ilyesmi, tehát hogy hétköznapokra én nem nagyon használok személytust. Ezáltal a megrajzolásában sem vagyok pro, de úton vagyok a tökéletes felé. Egy korábbi videómban már láthattátok a seavajat, aminek nagyon jó illata van, egy ilyen kis fémtékelyben van, picike kis kiszerelés, 15 millis, hidratál, igazából azt hiszem ez a leges tulajdonsága. Kicsit zsírosítja az arcbőrt, ami nekem jó, mert ugye olyan gyakran száraz, úgyhogy ezt szoktam sminkelés előtt ilyen úgynevezett primernek, azt hiszem használni, vagy egy ilyen hidratáló krémnek. Ezt a szemhéj ceruzát nemrég vásároltam. Igazából szerettem volna nem tudom, mennyire látszik, egy csillogós rózsaszín. Szerettem volna highlightert venni. És nézelődtem, és így kipróbáltam, voltak ilyen ceruzák, ilyen csillogósabb, kevésbé csillogósabb dolgok. Valahogy így ennek a ceruzának megtetszett az, hogy így, ha így elkenem, akkor csillog, fényes, de mégsem egy erős szín, és igazából tehát voltak éppen egy szemhéj ceruzát használom, nem primernek, highlighternek. Igen. Szóval ez ezért van. Ezt akkor is fel szoktam vinni ide az arccsontra, amikor nem használok pirosítót, mert ilyen tök szép, ilyen kis fényes kontúrt ad az arcnak. És akkor olyan, mintha nem is lenne rajtunk semmi, de csaltunk, mert amúgy van. Ez pedig ebből van még 3 darab, egy ilyen lila virágos
hogy legyen nálam az egyik, ezért ez itt van. Egy pirosító, már nem mondom meg milyen márkájú, talán ez is Essence, szeretem az Essence-es dolgokat, és egy kicsit ilyen furcsa, mert összetört. De van az a trükk, hogyha alkohollal összekeverjük, elborítjuk, alkohollal összekeverjük, megszárad, és akkor ugyanúgy használható, csak az a hátulütője, hogy